Ezek miatt a dolgok miatt imádom elképesztően az Apple-t. Az egész operációs rendszer olyan, mintha egy ilyen élő organizmus lenne. A gomboknál is így egy ilyen kis animáció jelenik meg, amikor benyomjuk a gombokat, amikor történik valami ott, a telefon él. Ezek és ez hasonló apróságok vannak még az iOS 18-ban, amiről az előző videóban nem beszéltem, úgyhogy nézzük meg. Fiúk és lányok, hölgyek és urak, szevasztok! Ez itt az Apple Pie, én pedig Joe vagyok, és a mai videóban iOS 18 apróságok, amire az előző videóban nem tértem ki, de muszáj volt bemutatnom nektek, mert szerintem zseniálisak. Köztük az első, amit láttatok, az az, hogy ha benyomjuk a hangerő gombot, a nyomás hatására olyan, mint hogy benyomnám a telefonnak a kijelzőjét. Itt a Siri esetében is. Ezek azok a dolgok, amik szerintem elképesztően apróság az Apple részéről, de amikor észreveszed, akkor utána többet nem tudod figyelmen kívül hagyni, és rá kell jönnöd arra, hogy wow, igen, ez nagyon-nagyon menő. Imádom az ilyen apróságokat. A következő ilyen apróság az a számológépben van. Igen, a számológépben, ami új számológépünk van ugye az iPhone-on, méghozzá, ahogy látjátok, itt lent van egy ilyen gomb, egyszerű, tudományos matematikai jegyzetek, illetve most már van egy átváltás funkció. Hogyha ezt bekapcsoljátok, akkor előjön egy ilyen átváltó. Tehát például át tudod váltani a dollárt, tegyük fel mondjuk magyar forintra, valahol itt lesz, azt mondja, hogy magyar forint, tessék, át van váltva. Szeretnék átváltani mondjuk $100, akkor az 36.600 forintra jön ki. Na de ahogy láttátok, nem csak dollárt lehet váltani, vagy pénznemet, hanem lehet szöget, területet, pénznem, adat, energia, erő, üzemanyag, és még sorolhatnám, itt rengeteg van, hosszúság, teljesítmény, nyomás, sebesség, hőmérséklet, idő, térfogat, tömeg. Nagyon-nagyon sok mindent lehet átváltani. Tegyük fel, mondjuk hőmérsékletet, Celsius szeretnék váltani Fahrenheitre, akkor azt mondom nektek, hogy 100 Celsius az 212 Fahrenheit. Most jelenleg mondjuk 18 fok van, akkor 18 az 64 Fahrenheit. Ennyire egyszerű. Most már egyből innen a számológépből ezt meg tudjátok csinálni, és ha úgy vagytok, mint én, akkor a záróképernyőre kiraktátok a számológépet, és onnan egyből eléritek, hogyha szeretnétek konvertálni, hogyha szeretnétek bármilyen fajta pénznemet átváltani, akkor ezt innen meg tudjátok tenni. Nagyon-nagyon picikek és apróság szintén, de elképesztően hasznos, hogy nem kell többet bemenni a beállításokba, hogyha ki szeretnéd kapcsolni a telefont, vagy nem kell hosszan nyomni a bekapcsoló gombokat, hanem a Control Center-t simán lehúzzátok, és itt van a kikapcsoló gomb. Erre rányomtok, és egyből ki lehet kapcsolni a telefont. Nem csak kikapcsolni lehet, hanem egyből nagyon gyorsan lehet zárolni is. Innentől kezdve a Face ID az nem fog működni, és egyből meg kell adni a jelkódot. Tehát, hogyha valaki el akarja venni a telefonotokat, és nem akarjátok engedélyezni, hogy felétek mutassa és unlockolja, akkor gyorsan nyomjatok rá erre a kis kikapcs gombra, onnantól kezdve lezár a telefon, és Face ID-val sem fog működni, hanem csak jelkóddal. Továbbá, hogyha már a Dynamic Islandről beszélünk, akkor beszélünk arról is, hogy visszaérkezett a stopper funkció, ami az iOS 17.5 beta 1-ben benne volt. Tehát, hogyha én elindítom a stoppert, látjátok, nem az időzítőt, a stoppert, és kilépek, akkor itt szépen nekem fönt mutatja a Dynamic Islandben, hogy jelenleg a stopperem az hogy áll, hogy hosszan rányomok, akkor látom nagyba, itt meg tudom állítani, be tudom zárni, akár újra tudom indítani, mindent tudok csinálni, tehát ez visszatért, és ez is egy ilyen nagyon picike kis apróság, de nagyon-nagyon hasznos. Ha már a Dynamic Islandnél vagyunk, akkor beszéljünk arról is, hogy az elemlámpa is kapott upgrade-et. Tehát, hogyha én a zseblámpát szépen benyom, akkor látjátok, van egy ilyen új animáció, aminek köszönhetően, itt hosszan rányomok, most már nem a kis standard ilyen gombok vannak, hanem itt látom az elemlámpának vagy zseblámpának a fényét, ahogy változtatom a dolgokat. És ez is csak egy ilyen picike kis új animáció, ami szerintem jóval hozzáad
a Dynamic Islandhez, a korábbi verzióhoz képest. Nekem nagyon-nagyon tetszik. Ugye az előző videóban beszéltünk arról, hogy most már be lehet rakni ilyen sötét ikonokat, hogyha ide hosszan rányomtok, és rányomtok a szerkesztésre, és itt rámentek a testre-szabásra, akkor van ugye az automatikus, az azt jelenti, hogy napkeltekor világosak lesznek az alkalmazások, és napnyugtától meg sötétek lesznek. Tudjátok állítani sötét és világos között, illetve tudtok bármilyen színt megadni neki. Én a sötétet szeretem. Azonban meg tudtok adni neki nagy ikonokat is, és azzal, hogy nagy ikonokat raktok be, eltűnnek a feliratok. Innentől kezdve nem lesz a telefonon semmilyen fajta felirat, ami egy véleményem szerint egy sokkal jobb kinézetet ad a telefonnak. Remélem, hogy az Apple ezt megadja nekünk, hogy a kis ikonok esetében is tudjunk szöveg nélkül csinálni mappákat, kirakni alkalmazásokat, mert szerintem egy sokkal letisztultabb verzió ez, mint hogyha ott lenne alatta a szöveg, pontosan tudjuk, hogy mi micsoda az ikonoknak köszönhetően. Nagy újítás történt a beállításokban is. Ha belépünk a beállításokba, akkor látjátok, hogy át lett dolgozva az egész beállítások felület. Most már az alkalmazások nem végtelenül görgetve lefele találhatóak meg, hanem kaptak egy ilyen fület, hogy appok, és itt megtaláljátok az összes alkalmazást, ami rajta van a telefonotokon. Itt az appok között benne vannak mind a harmadik fél által gyártott appok, illetve benne vannak az Apple-nek az appjai is. Tehát, hogy én szeretném megnyitni mondjuk a mailt, akkor látjátok az Apple-nek az alkalmazása, itt szintén megtalálható. Minden egyes alkalmazást itt megtaláltok, hogyha bármilyen fajta beállítást akartok rajta végezni. Továbbá átdolgozták egy kicsit itt az elejét is, mobilhálózat és személyes hotspot alá került az akkumulátor, és a kamerát is egy kicsit előrébb hozták, tehát felkerült ide a kamera. Sok minden apróság történt itt. Azonban beszéljünk egy picit az akkumulátorról. Ugyanis a töltés nagyon fontos, és ha bemegyünk az akkumulátorba, akkor ez a felület, ez hasonló, azonban az első dolog, ami feltűnik számunkra, az az, hogy itt van egy ilyen sárga jel a töltés alatt. Tehát amikor töltöttem, akkor sárga volt. Ez mit jelent? Ez azt jelenti, hogyha lassú töltővel töltöd a telefonodat, akkor ilyen sárgának fogja mutatni. Illetve, hogyha óvatosan tölti a telefonodat a töltőd, szintén ezt fogjátok látni. Tehát ez a legjobb arra, hogy megkíméld az akkumulátorodat, hogyha ilyen sárgán látod. Továbbá, hogyha bemegyünk az akku állapotába, akkor itt látjátok ugye a szokásos információkat, a maximális kapacitást, a ciklusszámlálót, az akku állapota normál, és itt alatta van a töltés. A töltés kapott egy új felületet, méghozzá a töltés korlátot. Tehát most már nem csak azt tudjuk beállítani, hogy 80%-ig töltse a telefonunkat, hanem akár 85, 90, 95 vagy 100-as szintig is tudjuk tölteni. Tehát, hogy én szeretném csak 90-ig tölteni a telefonomat, akkor be tudom állítani, hogy 90-ig töltse, és afölé ne töltsön. Nem tudom, hogy ez kinek lehet hasznos, kinek lehet nem hasznos. A 20 és 80 között ajánlott tartani a telefont, ha te 90-ig szeretnéd feltolni, akkor ez a te jogod, itt erre megvan a lehetőséged. És végül, de nem utolsó sorban, ugye a telefon esetében érkezik számunkra a rögzítés. Azonban a telefonban történt még egy újdonság, az, hogyha elkezdünk beírni számokat, akkor már ki fogja dobni nekünk az összes kontaktunkat, akinek az a száma van. Tehát, ha én beírom, hogy 06, akkor itt látjátok, hogy elkezdi kidobni, hogy kinek kezdődik 06-tal a telefonszáma, például az első, illetve 556 további. Na most, hogyha elkezdem beírni tovább mondjuk 70, akkor látjátok, hogy más embert dob ki, és így, ahogy írom be a számokat, pontosan látom azt, hogy kik vannak benne a telefonomban, és hogyha nincsen mondjuk ilyen szám, akkor nem lesz ott senki. De hogyha mondjuk bedobok egy ilyet, akkor látjátok, hogy továbbá is tartja azt a telefonszámot, onnantól kezdve csak rá bökök, és egyből elkezdi hívni azt a telefonszámot. Az iOS 18-ban nagyon-nagyon sok újdonság történt, és folyamatosan böngészem, hogy mik az újdonságok, mik történtek. Még ugye átdolgozták az egész jegyzeteket, átdolgozták a naptárat, a beállításokat, a fotóalkalmazást. A mail alkalmazás is kapni fog frissítést, van új alkalmazásunk, ez a jelszavak, tehát egy nagyon nagy frissítésről van szó, és még benne sincs a telefonban az Apple Intelligence. Az Apple Intelligence az okos asszisztenssel, a Siri-vel, a Siri 2.0-val érkezik majd valamikor szeptember tájékán. Nyáron valamikor már lehet, hogy le lehet tölteni a bétát, erről még nem beszélt az Apple. Addig is ezek az apróságok vannak, tovább keresem nektek a dolgokat benne, és ahogy van valami, azt egyből
mutatom. Ugyanúgy mutatom, mint ahogy mutatom nektek az Apollo Bump Shield-et. Ez egyik kedvenc tokom, ahogy látjátok. Ez egy nagyon stílusos kis MagSafe-es tok, ami egyben bumper tok is. Tehát, hogyha szépen levesszük, akkor látjátok, hogy lehet használni simán bumper tokkként is, amit én rettenetesen imádok, mert szeretem érezni a telefonnak a hátulját. Azonban van benne egy ilyen kis védő polikarbonát lap, ezt ide rá tudjátok rakni, ez a MagSafe-nek köszönhetően illeszkedik, és erre így rá tudjátok rakni a bumper tokot, hogyha a maximális védelmet szeretnétek. Ezt itt be kell illeszteni szépen, és onnantól kezdve jól is néz ki. Tehát, hogyha szeretnétek ezt a tokot, most limitált ideig akciós áron van az iPhonemagyarország.hu-n, csekkoljátok most.